Sziasztok! Még egy történet. Egymás után jutnak eszembe így, hogy hazajöttem. Attila elmesélt egy történetet az éjszaka csendjében, hogy egy alkalommal hasított az autópályán a BMW-jével, hatalmas eső volt, és elment egy kis Trabant mellett, ahol egy idős bácsika meg egy néni állt ott az esőben, és leállt és visszatolatott, és oda ment hozzájuk, és kiderült, hogy hát azt mondták, hogy nem tudnak tovább menni, mert elfogyott a benzinjük. És hát mondta, hogy jó, hát semmi gond, elmegyek és hozok. De hát azt mondták, hogy sajnos az a baj, hogy még pénzük sincsen, mert ahol voltak, ott odaadták a gyerekeiknek, és ez most teljesen bajban vannak. És elment, megvette nekik a benzint, betöltötte, és nekik adta, és le volt rendezve, nagyon hálálkodtak. És aztán elmesélte, hogy amikor tovább indult az éjszakában, akkor valami eszméletlen és határtalan, csodálatos boldogságérzet járta át. És elmagyaráztam neki, hogy miért történt ez így. Mert amikor ad az ember, akkor az emberben a gazdagságérzet húrjai pendülnek meg. Csak azt tud adni, akinek van. Akinek nincs, az nem tud adni. Tehát, ha én adni tudok, akkor én gazdag vagyok. És ez a határtalan boldogságérzet, ez a csodálatos élmény, amit ő megtapasztalt, ez a paradicsomi tudatállapotra emlékeztette őt. Amikor az ember úgy érezte, hogy minden az enyém, mindenem megvan. Jézus azt mondta, az apostolok cselekedeteiben írják le, hogy nagyobb boldogság adni, mint kapni. Hiszen amikor kap az ember, az az embert a rászorultságára és a szegénységére emlékezteti. Ezért az önző ember az nem gonosz, az szegény, hiszen ő szegénység érzetben él, és úgy érzi, hogy jaj, ha adok, akkor hamarosan elfogyik mindenem, és akkor fölkopik az állam. Tehát ő szegénység tudatban él, és aki önzetlen, az nem jó ember. Szeretjük olyan szirupos dicsfénnyel bevonni az ilyen embereket. Aki önzetlen, az megéli a gazdagságérzetét és annak a boldogságát. Tehát lehet valaki persze milliómosan is szegény, és szegényként is gazdag, mert aki szívesen tud adni, annak gazdagságérzete van. Na most a könyörületesség egy nagyon fontos dolog, hogy egymással könyörületesek legyünk. Éhes egy fele barátom, kitártja a száján, éhes vagyok, akkor fogok egy darab kenyeret és enni adok neki. De a parttalan adás, a parttalan jótékonykodás és segítségnyújtás az megrekeszti a rászorulókat. Mert arra állnak rá, hogy én kapok, és nem igyekeznek összeszedni magukat. Tehát az embereknek, aki nagyon éhes, kell adni egy halat, hogy itt van, süsd meg és edd meg. De alapvetően az embereknek nem halat kell adni, hanem halászni kell tanítani őket. És azért, hogy ők is megtapasztalhassák majd egyszer az adás boldogságát. Egészen addig, míg már nem kell adni, mert mindenkié lesz minden. Sziasztok!